Nem akarod? De mégsem akarod? De csak... sajnálom. Miatt? Nem. Ez az egész, ez olyan, mint egy álom. Én egyszerűen csak nem készültem fel. Tudom, hogy azt mondtam neked, hogy készen állok, de rá kellett jönnöm, hogy nem. Sajnálom. Semmi baj. Bárcsak itt maradhatnék veled. Idő van. Szóval, bármennyire nem szeretném. Vége? Amíg férjed van, ez nem. Bárcsak máskor, más körülmények között találkoztunk volna. Szexi? Mi? Mi? Cica bajszod lett tőle. És a cica bajusz az szexi. Hát, ha rajtad van, nagyon. Hát, te is nagyon szexi vagy, ahogy elfordítod a kormányt. Hogy? Mert 2 tonnát tartasz kézben a kezedben. Emlékszel még a Rozi nénire? Az ófőn volt általánosban, persze, hogy emlékszem. Azt mondja nekem a postán, hogy eddig büszke volt a régi tanítványára. Most meg... Na, a Rozi néni is megéri a pénzét. Csak Máriné meg a rusnyábbik kacsa mellett adta nekem a boltban. Hát valakinek a rusnyábbat is el kell adni. De most ne feleseljél! És mindezt miattad? Meg amiatt, mert Ede bácsi egy rosszindulatú, korlátolt, gonosz. Én soha nem kedveltem a te Béládat. És ezt soha nem is rejtetted véka alá, szerencsére. Nem tudom, hogy mondjam ezt el. Miért? Mondd el, hogy mit kell elmondanod, és elmondom, hogy mondd el. Terhes vagyok. Az nem Nórinak való hely. Hát, olyan háttérmunkára gondolok, nem színészire. Nagyon aranyos vagy, de ez nem Nóri terepe. Fogalmam sincs. Hívjuk fel a rendőrséget, nyomozzák ki? Elfogyott az organikus pirosító. Elfogyott. Hál' Istennek kenyér még van, nem halunk éhen. Muszáj ilyennek lenned? Nem muszáj, ilyen vagyok.